nézőinket, önök a Tolnatáj Televízió híradóját látják, Gulyás Anita vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Könyvelőkkel a duális képzésért cégvezetőknek és pénzügyi szakembereknek tartott előadást a Tolna vármegyei Kereskedelmi és Iparkamara. Halálos közúti balesetet okozott, felfüggesztett börtönbüntetést kapott a sofőr. Javaslatokat vár a rendőrség. Arra kíváncsiak a lakosság szerint, hol kellene sebességet mérniük. Helytörténeti kvízverseny. Közösségi programot szerveztek Dombóváron. Idén is elindította a Könyvelőkkel a duális képzésért című rendezvénysorozatát a Tolna vármegyei Kereskedelmi és Iparkamara. Az előző évekhez képest most lényegesen többen érdeklődtek, a megújult oktatási forma adta lehetőségek iránt. Vezetőknek, pénzügyi szakembereknek és könyvelőknek szervezett fórumot a Tolna vármegyei Kereskedelmi és Iparkamara. A résztvevők között voltak, akik még csak tervezik, hogy belépnek a duális képzési rendszerbe, illetve többen már régóta foglalkoznak a tanulók oktatásával. 4 témakörben juthattak hasznos információkhoz. Az első témakör maga a képzőhelyé válás folyamata, amely ugye egy nyilvántartásba vételi kérelem benyújtásával kezdődik, és egy helyszíni szemlével záródik, amikor is a duális képzési tanácsadó 2 szakértő segítségével megállapítja, hogy a cég alkalmas-e a képzésre. Emellett szó esett arról is, hogy milyen kötelezettségeik vannak, és milyen jogok illetik meg a duális partnert és a diákokat. Továbbá a jelenlévők a kifutó szakképzési rendszerről is hallhattak a rendezvényen. És a 4. téma, amelyet szerintem mindenki a legjobban várt, a szakképzés finanszírozásával foglalkozott. Ehhez évről évre felkérjük a Nemzeti Adó és Vámhivatal ellenőrzés igazgató helyettesét, Görgei Zsolt urat. Minden évben elfogadja a meghívásunkat, és ő segít eligazodni a finanszírozás rejtelmeiben. Nagy érdeklődés volt idén a rendezvény iránt. Az előző évekhez képest ezúttal lényegesen több volt a jelentkező, idén 65 fő regisztrált az eseményre. A szakember elmondta, hogy egyre népszerűbb a vállalkozások körében a duális képzés. Az elmúlt időszakban a cégek nagy része elsősorban a saját dolgozók oktatásának lehetőségét használták ki. Óriási volt az érdeklődés a szombati dalmandi húsvétoló iránt. A település torna termében helyet kapó rendezvény nem csak a helyi, hanem a környező városokból, falvakból is várta a gyerekeket édeséggel, szendvicsekkel és játékokkal. A kicsiket egész nap az ünnepkörrel kapcsolatos kézműves és játékos foglalkozással várták a szervezők. Kiemelt állami feladat az őshonos növény- és állatfajták génállományának megőrzése, a genetikai erőforrások fenntartása, mondta az agrárminiszter. Nagy István szerint környezetvédelmi szempontok mellett nemzetbiztonsági okok is indokolják a hagyományos magyar fajták védelmét, mert erősíti a mezőgazdaság függetlenségét, ha kevésbé függ a külföldi szaporítóanyagtól. A kutyák nem tartoznak a haszonállatok körébe, de a génmegőrzés stratégiából nem maradhatnak ki, hiszen ősidők óta részei az itteni tájnak és életformának, hangsúlyozta. Ehhez kapcsolódott az a genetikai vizsgálat, amely a magyar ebbfajták genetikai hátterét térképezte föl 2019 óta, tette hozzá. Az új ügyeleti rendszer jól működik. Átláthatóbb, a betegeknek kényelmesebb és az orvosoknak a korábbiakhoz képest magasabb óradíjjal járó, kisebb, vállalható terhelést jelent, mondta a Belügyminisztérium parlamenti államtitkára az ügyeleti rendszer átalakításának tapasztalatairól beszámolva. Az orvosoknak nem kell a betegek hívásaival foglalkozniuk, hiszen azok egy központi számra érkeznek, és nincs sorbanállás, nincs tumultus. Rétvári Bence hangsúlyozta, hogy az új rendszer a betegeknek kényelmesebb, hiszen csak egy az 1830-as központi telefonszámot kell hívniuk. Halálos közúti baleset okozásának vétsége ügyében tartott tárgyalást a Tamási Járásbíróság. A vádlott autójával még 2021. novemberében ütötte el a kerékpárost, aki később a kórházban elhunyt. A bíróság többek között 3 év felfüggesztett börtönbüntetést szabott ki, az ítélet nem jogerős.
A Tamási járásbíróság halálos közúti baleset okozásának vétsége miatt folytatott tárgyalást annak a férfinak az ügyében, aki 2021. november 27-én egy kétirányú útszakaszon, nedves állapotú aszfalton, jólátási viszonyok között, Nagyszokó irányából, Iregszemcse felé közlekedve személygépkocsijával, későn észlelte az előtte azonos irányba közlekedő kerékpárost. A sértett az 51-55 km/órás sebességgel haladó autó motorháztetőjére, majd a szélvédője jobb oldalának csapódott, onnan az úttestre esett. Halálának közvetlen oka a lágy burkok közti vérzés, kemény burok alatti vérzés, diffúz idegrost és idegsejtkárosodás, többszörös bordatörés, tüdőzúzódás okozta traumás sokk volt. A sértett halála és az elszenvedett baleset között közvetlen ok-okozati összefüggés állapítható meg. A vádlott terhére 2,6 másodperc észlelési cselekvési késedelem róható. A bíróság közúti baleset okozásának vétségében bűnösnek találta a személygépjárművezetőjét. A vádlottat 1 év és 10 hónap szabadságvesztésre, 250 napi tétel pénzbüntetésre és 4 év közúti járművezetéstől eltiltásra ítéli. A bíróság a szabadságvesztés büntetés végrehajtását 3 év próbaidőre felfüggeszti. Az ítélet egyelőre nem jogerős, a vádlott ügyvédje fellebbezést nyújtott be. Szinte minden lehetséges szabályt megszegett egy kismotoros férfi Dombóváron. A rendőrök a vasút soron igazoltatták a helyi lakost, aki bukósisak nélkül közlekedett. Az intézkedés folyamán kiderült, hogy a férfi jelenleg nem rendelkezik vezetői engedéllyel, és a motorra sem kötött biztosítást. Ráadásul az alkoholszonda is pozitív értéket mutatott, így hamarosan több szabálysértés miatt is bíróság elé áll. A lakosság javaslatait várja a Tolna vármegyei rendőrfőkapitányság, hogy melyek azok a helyszínek, ahol gyakori a gyorshajtás. Ugyanis a megye is csatlakozott az úgynevezett Speed Marathon elnevezésű sebesség ellenőrző akcióhoz. Idén is csatlakozik a Speed Marathon nevű nemzetközi kezdeményezéshez a Tolna vármegyei rendőrfőkapitányság. Ennek során az öreg kontinens számos országában mérik 24 órán keresztül az autók sebességét az egyenruhások. A szakemberek most a polgároktól várnak javaslatokat arra vonatkozóan, hol tegyenek így. Ez alkalommal is szeretnénk megkérni Tolna vármegye lakosságát, hogy adjanak nekünk tippeket arra, hogy kollégáink ezen a napon hol mérjenek. Ezeket a tippeket, illetve kezdeményezéseket szeretnénk, hogy a speedmaraton@tolna.police.hu e-mail címre küldjék meg. Április 4-én 11 órától, április 10-én 12 óráig várjuk a leveleket. Az akció célja, hogy a rendőrök felhívják a figyelmet a gyorshajtás veszélyeire, ezzel is csökkentve a balesetek számát. A hatóság munkatársai a lakossági javaslatokat összesítik, majd a legtöbb szavazatot kapott helyszíneken mérést is végeznek április 21-én. Azokat az állampolgárokat meg fogjuk majd hívni a sebesség ellenőrzés helyszíneire is, akik javaslatot tettek ide, és erről természetesen minden Tolna vármegyei embert tájékoztatni fogunk. Kérjük továbbá az állampolgárokat arra, hogy a sebességüket tartsák be, hiszen számos baleseti kockázatot rejt magában az, hogyha nem megfelelő sebességgel közlekedünk az utakon. Szakértők szerint egyébként a balesetek okai között kiemelt helyen szerepel továbbra is a gyorshajtás, valamint a biztonsági öv mellőzése. Április 11-én kedden 18 óráig jelentkezhetnek az önkéntesek a 11. alkalommal megrendezésre kerülő Teszed önkéntesen a Tiszta Magyarországért programsorozatra. Hívta fel a figyelmet keddi közleményében Konz Zsófia, az Energiaügyi Minisztérium parlamenti államtitkára. A minisztérium támogatásával megvalósuló közösségi kampány célja, hogy megerősítse a környezettudatos attitűdöt a lakosság, a fogyasztók körében, hangsúlyozza az illegális hulladék elhelyezés megelőzésének és megszüntetésének fontosságát, és népszerűsítse az önkéntességet. Az államtitkár emlékeztetett, hogy a kormány a klíma- és természetvédelmi akciótervben megfogalmazottaknak megfelelően olyan intézkedéseket tesz, amelyek hozzájárulnak a hulladék képződés csökkentéséhez, az illegális hulladéklerakás megelőzéséhez és a hulladékból értékteremtéshez. A Tisztítsuk meg az országot projekt keretében eddig több 100 000 tonna jogellenesen elhagyott hulladékot számoltak fel, főként közterületeken, az erdőkben, a folyók, valamint vasúti,
és közúti létesítmények mellett. Az illegális szemétlerakatok helyszínének beazonosítását a hulladékradar applikáció is segíti, melyet már több mint 27 ezer felhasználó töltött le. A magyar egyetemek modellváltása nemzetközileg is követendő példa lehet, közölte a pénzügyminisztérium kedden. Az írásban idézték Varga Mihály pénzügyminisztert, aki kijelentette, a kormány sikeresen kapcsolta össze a magyar egyetemeket a gazdaság vérkeringésével, együttműködési lehetőségeik, vállalati kapcsolataik megsokszorozódtak. A pénzügyminiszter kiemelte, a magyar felsőoktatási intézmények sikeres modellváltása más országoknak is követendő példa lehet, az eredményeket a nemzetközi egyetemi rangsorokban elért előrelépések is alátámasztják. A miniszter tájékoztatott arról, hogy a 2030-ra kitűzött stratégiai célok elérésében a magyar kormány kiemelt szerepet szán az egyetemeknek, valamint becsatornázásuknak a helyi és országos gazdasági környezetbe. Ennek egyik eszköze az országszerte létrejövő 14 tudományos és innovációs park. Helytörténeti kvízversenyre hívták a dombováriakat. Szinte zsúfolásig megtelt a helyi művelődési ház kávézója. Hatfős csapatok versenytek egymással a játékos megmérettetésen. A helytörténeti vetélkedő Dombóvárváros kezdeményezésére jött létre. Baráti társaságok jöttek össze 4-6 fős csoportokban. Mintegy fél százal játszottak kvízt. A városnapi ünnephez kapcsolódott az ötlet megvalósítása. Ez egy egyfordulós kvízjáték, tehát itt nem úgy kell ezt elképzelni, mint egy kis foci tornát, vagy bármilyen sporteseményt, ahol egymással mérkőznek a csapatok, és akkor valaki tovább jut, hanem itt gyakorlatilag két-két és fél óra alatt lezajlik az egész, és a pontokat összesítjük, és akkor kijön az első három helyzet, hogy kik voltak ma a legügyesebbek és a legtájékozottabbak. A város szeretetének megerősítése a múlttal, a helyi értékekkel, a helytörténettel való foglalkozás. A dombóvári művelődési házon belül a kávézóban havi rendszerességgel zajlik valamilyen kvízjáték, ami nagy népszerűségnek örvend a városban, mondta Bali Pap Zsuzsa, szervező. A művelődési ház falai között van, ezért mi munkatársak is itt ezen részt szoktunk venni, nagyon jó hangulatban töltöttük ezeket az estéket, és egyszer csak jött az az ötlet, hogy ha már április 1-én van Dombóvárnak az 53. születésnapja, akkor ezen az elő estén, két nappal előtte tartsunk egy helytörténeti kvízt. Olyan kérdéseket állítottak össze, amelyeket egy dombóváron nyitott szemmel és nyitott füllel járó ember meg tud oldani, tette hozzá a szervező. Végül az első, második, harmadik helyezettek ajándékot kaptak. A szervezők stílusosan egy kis helytörténeti csomagot állítottak össze. Regionális híreink következnek. Több mint 600 gyermek mutathatta meg tudását, véget ért a szakmaismereti verseny második fordulója. Ajándék a pécsi kerekesszékes kosarasoknak. 1,5 millió forint értékű sportruházat az Impulzus a Parasport Jövőért alapítványtól. Városi keresztutat rendeztek Pécsen. A dél-dunántúli katolikus nemzetiségek is részt vettek a programon. Véget ért a szakmaismereti verseny második fordulója a Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamarában. Az elméleti kérdések után most a gyakorlati tudásukat mutathatták meg a fiatalok. Több mint 600 gyermek nevezett, mintegy 120 iskolából az 5 ágazat versenyére. Minden ágazatból 10 csapat jut a döntőbe. Házak, markolók, napelemes körhinták. Ezeket az építményeket értékelte a Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamara szakértőkből álló zsűrije. Ezzel ért véget az általános iskolások számára megrendezett szakmaismereti verseny második fordulója. Az 5 szakágat felölelő megmérettetés résztvevői először elméleti, most pedig gyakorlati tudásukról adhattak számot. Munkáikat szakemberek pontozták különböző szempontok alapján. Megnézik a pályamunka precizitását, működőképességét, kreatív hozzáadott értékét, tehát egy elég szigorú szempontrendszer szerint állítják föl a sorrendet. Több mint 600 gyerek nevezett be az 5 ágazatban a szakmaismereti versenyünkre, ez körülbelül 210 csapat, és olyan 100-120 iskola az, amelyik benevezett a versenyre. A döntőbe mindegyik ágazatban csak 10 csapat fog tovább jutni. A csapatok kaptak egy-egy csomag alapanyagot, amit tetszés szerint használhattak fel. A zsűri döntésébe az sem szól bele, hogy pontosan milyen korosztály készítette a pályamunkákat, hiszen számukra ez az információ nem áll rendelkezésre.
rendelkezésre. Az építészeti szakákban például több kreatív alkotás is készült, de emellett olyan szigorú szempontoknak is meg kellett felelni, mint a műszaki paraméterek. Téglakötések szabályait, a tetőnek a szerkezetének kialakítása, a tető burkolást, nyílászárók elhelyezését. Aztán figyeltük azt, hogy felmérték-e a versenyzők, hogy mennyi anyag áll rendelkezésükre, jól gazdálkodtak-e vele, illetve ha nem volt elég anyag, akkor mi volt a kreatív ötlet, hogy hogyan tudták pótolni ezeket az anyagokat más nem rendelkezésre bocsájtott anyagokkal. Aztán figyeltük magát az ötletességet is, hogy milyen épületet választottak, figyeltük a környezetnek a kialakítását, hogy beillesztették ezt tájba. A döntőkre a tavaszi szünet után kerül sor, ahol interaktív feladatokat kapnak a csapatok. Építeni, szerelni, sütni, főzni kell majd. Fődíjként a nyertes csapatok megismerhetik a pécsi székesegyházat, és ellátogathatnak a Csodák palotájába. A PTE Peac Rolling Basket kerekes székes kosárlabda csapatának munkáját 24 komplett sportfelszereléssel segíti Vereclei Zsolt, háromszoros paralimpiai bajnok úszó, az Impulzus a Parasport Jövőjéért alapítvány egyik alapítója. Az Impulzus a Parasport Jövőjéért alapítvány a parasportot szeretné népszerűsíteni a mozgáskorlátozott vagy fogyatékkal élő gyerekek, fiatalok körében, és támogatja is a sportolókat. Az alapítvány képviseletében a PTE Peac Rolling Basket kerekesszékes kosárlabda csapatának munkáját 24 komplett sportfelszereléssel segíti Vereckei Zsolt, háromszoros paralimpiai bajnok úszó. Minden évben átbeszéljük, akiket az alapítvány támogat, minden év elején, hogy mire volna szükség abban az évben. És akkor próbáljuk ezt a lehetőségeink szerint ezt megvalósítani. Úgyhogy vannak még más terveink is a pécsi csapattal, de azt most még egyelőre nem árulom el. A PTE Peac parasport szakosztály keretein belül 2018-ban alakult meg a kerekesszékes kosárlabda csapat, azaz a Rolling Basket. A Baranya megyei Kosárlabda Szövetség célja, hogy megismertesse a helyi sérült emberekkel a sportolás szépségét, lehetőségét, egy támogató csapathoz való tartozás érzését, hogy példát adjon a sorstársaknak és az épek társadalmának egyaránt. Tudtunk magunknak vásárolni kabátot, pólót, jackit, pulóvert, és egy ilyen nagyon szépen fogunk mutatni majd így a közös eseményeken a kerekesszékes kosárlabda csapat, és ennek az adománynak tulajdonképpen az átadásáról van szó. Ez az az esemény, amire most köszöntünk. A csapat több játékosa részt vesz a magyar válogatott edzésein. Most úgy hozták össze, hogy mindig minden hónapban van egy bajnoki forduló szombaton, Fehérváron, az MKS csarnokban, és utána vasárnap, amikor ott kell maradni a válogatottnak, edző táborozni. És akkor van két edzésünk, egy osztrák edző fiú, nagyon ügyes dolgokat tanít, és ott vagyunk délutánig. A 1,5 millió forint értékű sportruházatot Vereckei Zsolt a péntek esti edzés előtt adta át a PTE Peac Rolling Basket tagjainak. A húsvétre való készülődés jegyében keresztutat tartott a pécsi egyházmegye. Még az időjárás sem tudta megakadályozni a több száz emberből álló menetet. A 14 állomás az irgalmasok templomában ért véget. A keresztúton, a Dél-Dunántúlon élő katolikus nemzetiségek is képviseltették közösségeiket. A kereszténység legnagyobb ünnepe a húsvét. Ekkor Jézus Krisztus feltámadását ünneplik. A készülődés jegyében keresztutat jártak a hívő katolikusok Pécs belvárosában. A 14 stációból álló keresztút a Kossuth térről indult, cserkészek álltak sorfalat és biztosították a menetet. A püspökség keresett meg minket, hogy segítsünk ezen a programon. Ez ugye egy bevett szokás, a Máriai Dűzarándoklaton is szoktunk például hangszórókat vinni, vagy segíteni abban, hogyha valaki rosszul van az ő ellátásában, vagy az orvosoknak a kihívásában. Most is hasonló feladattal bíztak meg minket, a hangszórókat mi fogjuk vinni, a kereszt közelében is lesznek cserkészek, illetve egyfajta ilyen korlátok leszünk, amik mutatják, hogy merre kell menni, amiben lehet kapaszkodni, tehát mutatjuk, hogy merre van az út. A keresztúton a Dél-Dunántúlon élő katolikus nemzetiségek is képviseltették közösségeiket. Nagyon megható volt, nagyon szép volt, és most ez egy ilyen nagyobb volumenű, de természetesen nagyon örömmel jöttünk el, hiszen azt gondolom, hogy évszázadok óta része vagyunk a pécsi hitéletnek, és nagy megtiszteltetés számunkra, hogy a püspökség úgy döntött, hogy meghív minket, illetve hogy itt horvát dalok és horvát énekek és horvát
imák is elhangzanak, ezzel is jelezve, hogy itt vagyunk, és hogy részei vagyunk ennek. A Városi Keresztút 14 állomásán keresztül szentírási szakaszok, elmélkedések, énekek, versrészletek hangzottak el a Pécsi Nemzeti Színház művészeinek tolmácsolásában. A megváltó keresztjét szimbolikusan hordozva a résztvevők végigélhették Jézus Krisztus szenvedésének és kereszthalálának történetét. Minden ember szívében ott van a szenvedés, a keresztút, az élete szenvedés története, amivel valamit kezdeni kell, valahogyan rá kell találni, és mindenki vágyik a feltámadásra, az újrakezdésre, hogy újra megszépüljön az életünk, és ez így ad egy egységet a sorsunkban, és erről szeretnénk tanúságot tenni, ebben szeretnénk embertársainkat megerősíteni. Az időjárás sem tudta megállítani a húsvétot megelőző keresztútjárást. Eredetileg a Székesegyház lett volna a végállomás, azonban az eső elől egy idő után az Irgalmasok templomába mentek a hívek, és ott járták végig szimbolikusan a 14 stációból álló keresztutat. Végül mutatjuk újra röviden Tolna vármegye legfontosabb híreit. Könyvelőkkel a duális képzésért cégvezetőknek és pénzügyi szakembereknek tartott előadást a Tolna vármegyei Kereskedelmi és Iparkamara. Halálos közúti balesetet okozott, felfüggesztett börtönbüntetést kapott a sofőr. Javaslatokat vár a rendőrség. Arra kíváncsiak a lakosság szerint, hol kellene sebességet mérniük. Helytörténeti kvízverseny. Közösségi programot szerveztek Dombóváron. Szerdán hajnalban sokfelé lehetnek fagyos területek. Napközben többnyire fátyolfelhős, napsütéses idő várható, de helyenként erősebben felhős is lehet az ég. Említést érdemlő csapadék nem hullik majd. Friss hírekkel legközelebb szerdán este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!